használom a céges templétet, szóval a kollaborának dolgozok, aki egyébként a Productivity divíziója a Google Office megfejlesztésével és támogatásával foglalkozik, de amit itt prezentálok, ennek semmi köze igazából ehhez. Ezt az SMI-s dolgot, ezt valahogy a Gábor löcsölte rám, úgyhogy jött egy ilyen SMI-s olvasóval, meg a személyével, amin van egy ilyen certificate, amivel velük lehet aláírni, és mondta, hogy nem működik. Mondta neki, hogy ez nem érdekel senkit. Aztán jött két múlva, és megint mondta, hogy mindig nem működik. Ja, addig izelgetett ezzel, nem tudom mikor kezdődött, de ez egy hosszabb történet már, hogy én meg más ifjú munka miatt belekeveredtem az egyben a digitális aláírásokba, és akkor elkezdett engem is izgatni, és akkor a végén besétáltam a kormányablakba, akkor ott tettek nekem is ilyen certificate-et a személyimre, meg akkor kitudakoltam a Gábortól, hogy mi az új verzum egyetlen kártyaolvasója, ami működik Linux alatt is, meg mit tudom én. Tehát, hogy ezeket a káváriákat, amiket már ő végigjárt így userként, azt már én így megspóroljam, és akkor elkezdtem vele előhúzni, hogy hogyan lehetne ezt jobb vissza csinálni, mert hogy persze a Acrobat Readerből, meg Microsoft Office-ból lehet aláírni dokumentumokat ezen az SMI-vel, de hát nyilván a világon minden szabad szoftver alapon jó, tehát szóval úgy lenne érdemes csinálni. Na most a LibreOffice oldaláról ez a dokumentum aláírás, ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyen ODF, meg OXML, meg PDF dolgokat lehet aláírni. Tehát most én ebben a háborúban nem mondnék bele, hogy mi az egy igaz dokumentumformátum, lényeg az, hogy ezeket mind alá lehet írni, tehát ez nekünk most mind érdekes. Hál' Istennek a LibreOffice ezeket az aláírós dolgokat nem magának csinálja, hanem van egy ilyen három lépcsős egymásra legózott építőkocka. Úgy alapvetően az operációs rendszer az valami fajta aláírási mechanizmust, azt, vagy titkosítást, tehát ilyen kriptomodult be szokott adni. Linuxon természetesen mindenre az a válasz, hogy több fajta megoldás is van. A LibreOffice az a Firefoxból örökölt kripto réteget, ezt az NSS-t, Netscape Security Services, Network Security Services, valami ilyesmit használja, és ezt használja meg én is, Windows-on megvan a Microsoft-nak van a kripto stack-je, és ez alapvetően bináris adatot tud aláírni. Most ez például PDF célokra egészen jól használható, az is egy alapvetően bináris formátum, de ezek a, most ez az új trend, hogy, nem nagyon használunk már, vagy egyre kevésbé használunk ilyen bináris formátumokat, hanem ilyen XML, meg zippelt XML, meg ilyesmiket használunk, az OXML, meg az ODF is ilyen összezippelt XML. Na most, hogy ezt hogyan írjuk alá, ez már nem annyira triviális, mert hogy bináris adatnál ott van valami a memóriában, mellé teszünk egy aláírást, ami leírja, illetve aláírja azt a bizonyos első adatot, és ezzel befejeztük a történetet. Az XML-nél valahogy mi képzeljük el, hogy van egy ilyen XML-fájlunk, és akkor abban valahogy belekerül az aláírás, ami egészen addig működik, ameddig egy ilyen kriptográfus ezt nem hallja meg, és akkor sikítva elrohan, mert az egész aláírásnak az a lényege, hogy van valami, ami változatlan, azt aláírjuk, és ezt az aláírást mellé teszik. Tehát az eredeti cuccba nem nyúlkálunk bele, különben nincs értelme az egészen. Most az XML aláírás, ez pedig pontosan erről szól, és hál' Istennek a V3C nevű szabványosító szervezet, hogy csinálja egy HTML, CSS, stb. Ők kidolgoztak egy szabályt arra, hogy így kell XML-t aláírni, és szerencsére mind az OXML, mind az ODF esetén nem feltalálták a keretet, hanem alapvetően erre építkezve írnak alá zippelt XML-t. De most ez nem csak a LibreOffice-nak kell magát ezt a, ennek a szabálynak a megvalósítását elvégezni, ez egy csomó egyéb esetben is nagyon releváns. Ha valaki bejelentkezett a Gmail-be, az például használ Samon a hitelesítést a belépés során, Samon az XML aláírást használ. Tehát, hogy ez nagyon ilyen webszerviszeknél, meg ilyen webesztucoknál is nagyon gyakran előjön ez a téma. Tehát van erre egy V3C szabvány, ennek van egy C megvalósítása a XML Set Library nével, ezt használja a LibreOffice is. Tehát úgy néz ki a dolgunk, hogy van az operációs rendszer, az ad nekünk valami ilyen kripto réteget, erre épít különböző backendekkel, Windows-os kriptót használva, máshol azt az NFS-t használva, ez az XML Set Library, és ezt használjuk ezt a LibreOffice-ban. Ez így nagyjából a status quo, ez mint tudom én 10 éve már kitalálták, ODF dokumentumokat valahogy lehetett régen is aláírni.
Az egész aláírásnak egyébként van két része, az egyik az az, hogy a dokumentumot valaki megbabrálta, a másik az az, hogy Kovács István aláírta, de az a Kovács István, az meg Kovács István. Tehát, hogy ténylegesen kiírta alá, és hogy ez teljesen független kérdés attól, hogy a dokumentum módosítva lett. Az, hogy módosítva lett a dokumentumot, ezt digestnek hívják, tehát ez az ellenőrző összeg, amit kiszámolunk, és hogy ez a digest az meccsel, vagy nem meccsel, ez a módosítottuk-e. És akkor külön van az, hogy ez az aláírás, ez valamilyen tanúsítványán történt, és abban a tanúsítványban ki bízik meg, ki nem bízik meg. Pár évvel ezelőtt, ugye ebben is elmen ez ment, hogy bejöttük egy HTTPS, és akkor most az vagy megbízott abban, hogy viszont vagy nem, szóval ez valamennyire ismerős. Ugyanez a probléma jön itt elő. És ezért érdekes, még mindig annál tartok, hogy milyen motivációt valaki ezzel csesz el a hétvégéig, meg az esteig, hogy ez a megbízhatóság oldaláról, a megbízhatóság oldaláról, ez az SMI, ez egy tök nagy dobás, mert ez egy olyan tanúsítványt ad állambácsi oldaláról, amit a EU-ban alapvetően megbíznak benne, tehát ez egy elismert valamicsoda, és átlag magyar állampolgárnak jár, 0 forintba kerül, be kell sétálni a kormányablakba, ki kell keresni Kelemen Gábor e-mailjéből, hogy melyik ügyre kell feliratkozni, mert úgyse jöttök rá, de a biztonságról meg lehet beszélni, mert tök rendesek is segítenek. És akkor utána ezt ráteszik, és akkor az két évig érvényes. Már aztán a havatortán, hogy így aláírt dokumentumok egyébként bizonyos keretek között még jogilag is érvényesek, tehát többi szempontból ugyanolyan bizonyító erejű, mint hogyha elmentek közjegyzőhöz, és ad is sok pénzért ugyanezt az aláírást hitelesítetitek közjegyzővel, vagy egyszerűen papíron alá lett volna írva. Tehát alapvetően ez a mennyiakban az eszemélyben, hogy eddig is mindenki tudott aláírni egy ilyen szertifikátban, amiben senki nem bízott meg, most meg ez így lakosságilag hozzá lehetják jutni. Nagyjából eddig tart a jó rész. A negatívabb rész az az, hogy természetesen ebben is innoválni akartunk. Ez azt jelenti, hogy ez a bizonyos certificate, ez több olyan tulajdonsággal rendelkezik, amit nem nagyon használnak így olyan széles körben, mint ahogy az általában a lakossághoz eljut. Tehát egyrészt egy ma is elfogadottan elég erősnek számító hash-algoritmus. De SHA-256-ot használ ez a certificate, illetve a aránylag iparilag bevált RSA titkosítás helyett ezt az újabb, ilyen elliptikus görbe alapú ECDSA titkosítást használja. Titkosítás azért érdekes, mert az, hogy most aláírok, vagy titkosítok, ez igazából matematikailag nem sokan különbözik egymástól. Tehát ezt tudjuk, van eszemélyünk, jó lenne valamire, mert végben nem megbíznának benne, csak éppen nem működik LibreOffice-szel. És akkor elkezdtem nézni, hogy nyilván engem először a Linux része érdekelt, meg ez egy kicsit egyszerűbb is volt, tudnélik, ugye lentről felfelé építkezik operációs rendszer, XML Library, és a tetején az a LibreOffice. Ha bármelyik rétegben nem működik ez a SHA-256 vagy ECDS a támogatás, akkor elúszottál, akkor nem működik az egész. És azt megnéztem, hogy Linuxon az Anisos ezt szépen támogatja, tehát lehet szépen felfelé építkezni. Az XMS-eket azt egy kicsit meg kellett volna szerelni, mert az XMS-eknek az Anisos backendje ez nem működött vele, mert a LibreOffice-ba is kellett egy kicsit szerelgetni, de maga az aláírás egyébként az aláírás ellenőrzése az minden volt olyan részes. De egy kicsit előre szaladtam, ezt egy ilyen test matrixként képzeljétek el, tehát lehet, hogy operációs rendszereket variálni, akkor az aláírás lehet létrehozni, ellenőrizni, meg van nekünk mondjuk ebből a szempontból három érdekes dokumentum formátumok, PDF, ODF, OXML, és akkor ugye az összes kombináció jó lenne, hogyha nem. Volt én, ami ment, meg volt én, ami nem ment. Most azért nem hoztam egy teljes tálalkozatot, meg ugye ez egy ilyen izgalmasin 3D-s kocka lenne, mert van legalább három opció, vagy mit lehet variálni. Amit elsőnek meg akartam oldani, az a PDF volt Linuxon, mert hogy ugye a PDF-ről tudtam, hogy az ugyanolyan bináris adat, mint amit alapból az oprendszer is kezel, tehát az elvileg nem olyan bonyolult. Ez valóban nem is lett volna annyira bonyolult, ott akadt el a dolog, hogy amikor viszont én aláírok egy dokumentumot, akkor kilistázza, mik azok a tanúsítványok, amikkel én aláírhatok.
Na most ott alapból meg se jelenítettél ezeket az ECDS-re tanúsítványokat, de aztán kiderült, hogy igazából annak nincsen különösebb oka, ahol az ECDS-re tanúsítványok le voltak kezelve, ott ezt az ECDS-re is le kell kezelni, és különösebb bonyolultsága nem volt annak a dolognak. És miután az ellenőrzés ment, utána már az aláírást azt mondom, azon meg külön nem kellett veszem. Tehát ezzel olyan túl sok majalás nem volt. Akkor tavaly, most azért írtam ide dátumokat, mert aztán úgy, ezek úgy összekuszálódnak az embernek a fejében. Tehát a tavaly februárban volt az, hogy egy ismerősöm megkeresett, hogy ők jártanak ilyen aláírást létrehozó szoftvert, és hogy gondolták, hogy referenciáként megnézik, hogy akkor az ODF aláírást ezt a LibreOffice megeszi el, és az ott kiakadt, hogy az ECDS-en miatt az ODF-et nem tudta ellenőrizni. És akkor én néztem, hogy igazából az ellenőrző szempontjából a LibreOffice baromira nem érdekli, hogy mi az az aláírás, az úgy egy fekete doboz, amit mi odaadunk a XMS-eknek, és utána ezt továbbadja az operációs rendszernek, tehát mi nem nagyon érdekli, minket, hogyha ellenőrzünk, nem nagyon érdekli, hogy mi van az aláírásban. Tehát ez így tök jó, a LibreOffice oldalára nekünk ezzel nincsen bajunk, mosom kezelni, vissza is dobtam a labdát, hogy tudom, nem a mi dolgunk, nem a mi hibánk, érdektelen a probléma. Aztán nem nagyon lett ezzel előre mozdulás, úgyhogy akkor mégis megnéztem az XMS-eket, és akkor kiderült, hogy abból kell az XMS-eknek az NSS backendje, az nem támogatta ezt a bizonyos ECDS-e dolgot, de egyébként ez annyira nem volt bonyolult, én akkor kezdtem egy beletanulgatni ezekbe az ilyen kripto dolgokba, nem mint a mostani szakértő lennék, de idővel ráragad az emberre valami, és akkor láttam, hogy igazából a RSA támogatás alapján ezt az ECDS-e dolgot, ezt nem olyan bonyolult összerakni, azt kellett összeolvasni, hogy van a V3C-nek a szabványa, meg van az, hogy mit ad papi szinten ez az RSS, és valahogy össze kellett legózni, hogy mi lehet a közös nyelv. Tehát nagyjából ilyen párosítatós, mint amit a older gyerekeknek adnak, hogy be kell kötni a gilit, tehát az almához már ad össze. Szóval nem volt ez egy nagyon bonyolult dolog, és egyébként ez egy ilyen nagy sikerélmény volt, körülbelül egy hétvégét el lehetett az elcseszni, de utána egyébként, mit tudom én, egy 200 soros patch-el ez működött, és azt hittem, hogy akkor ezzel lezártuk ezt az egész SZM4-i sistémát. Hát én naív, ez még több mint egy évvel később is még fut ez a sztori. Tudnélik, ugye ez csak az ellenőrzés volt, és mint kiderült, az aláírás az továbbra sem működik, és ezt megint Gábor megmutatta még egyszer körülbelül, hogy ez a rész mindig nem működik. És én ezt ugye arra fogtam, hogy ez biztos valahogy ez az SME is kártyaolvasós farveres dolog, biztos azzal lesz valami baj. Nekem nincs is olyan olvasó, meg egyébként is ez már így nem az én dolgom. Aztán ugye elkezdett izgatni a dolog, és akkor aztán végül megjött a kártyaolvasó, és már meg lett a személyben az aláírás is. És akkor kiderült, hogy egyébként semmi közel meg a kártyaolvasóhoz, ha a szoftveresen generálsz egy ilyen ECDS-en tanúsítványt, ami ilyen játék célokra nem elég, akkor azzal ugyanúgy előjött az összesülve. Tehát azt hiszem, hogy egyébként a mai napig nem nagyon kellett semmi olyat konkrétan javítani, csak ezzel a kártyaolvasós dologgal kapcsolatos. Hát az aláírásnál ott volt a probléma, hogy bele kell írni az aláírásba explicite, hogy milyen algoritmust használunk, és hát oda mi fixen mindig RSA-t írtunk, mert mi más létezne a világon, és akkor most meg ugye adok egy ilyen ECDS-es tanúsítványt, akkor az nem fogja tudni az RSA titkosítást megcsinálni. És akkor le kellett kérdezni, hogy a tanúsítvány az mit támogat, és a nagy megfelelően írni ebbe bele. És akkor tadám, működött. Tehát ez egyébként annyira nem volt olyan vicces, meg volt egy ilyen még az XMS-ben is volt valami apró hiba, amit ezzel kapcsolatban kell javítani, de ez alapvetően azért miután így össze, logikai szinten, nem programozás volt ebben, hogy én úgy logikai szinten összerakni, hogy mi hiányzik, utána már ez így megoldható volt. Akkor utána jött az új XMS támogatás, hogy ugyanez volt a probléma, hogy előkészítjük ezt a bizonyos aláírást, hogy mégis mi kerüljön bele, és akkor, hogyha mi fixen RSA-t akarunk írni, közben az a tanúsítvány, az meg csak ECDS-t tud, akkor ez így nem fog használni. És akkor ezzel így nagyjából meg is volt a dolog. Az, hogy ez az új XMS támogatás, ez csak idén májusban készült el, ez csak annyi volt, hogy engem az annyira nem izgatott. De egyébként ez különösebben nem volt bonyolult. Most ami igazán nagy szívás volt, az a Windows. Tehát az, amikor megértettem, hogy a dolog azért nem működik,
mert nagyon pici, úgyhogy el sem lehet olvasni, de mindegyik is elmondom az egészet. Tehát amikor kiderült, hogy igazából a probléma gyökere az az, hogy mi használunk egyfajta felületet a LibreOffice-ból, erre a Windows-os ilyen kripto dologra, ez a kripto API nevű valami, amit a Windows XP-ben találtak ki. És annál egyébként van egy újabb, egy kripto API New Generation, egy CNG névre hallgató csoda, és hát a CNG támogatja csak ezt a bizonyos LCD-eset, tehát minden ilyen kripto használatot ki kell dobni és át kell alakítani erre az újra, akkor ez egy teljesen megoldhatatlan feladatnak tűnt, tehát legegyszerűsítve elrohanni, vagy elmenjük vásárolni, vagy kutyát simogatni, Gábor szereti az állat, menjen nézni az állásajátokat. Tehát, hogy tehát valami ilyesmit csináljunk meg, ezt megoldani, ezt totál színes. De aztán mégis nekiálltam azzal, hogy egyelőre a LibreOffice része nem érdekel, de legalábbis az XML-szeknek ez a bizonyos Windows-os backendjéből, az ilyen MS kriptónak hívták a régit, és akkor MS CNG néven elkezdtem csinálni egy újat, ami ezt a bizonyos CNG-t használja. Hát ez elég sok munka volt egyébként, tehát tudom, hogy ennyi lesz, valószínűleg nem kezdek bele, de hál' Istennek nem tudtam, úgyhogy beszippantott nem tudom, a lilaköd. Szóval különösen, ami még ilyen kicsit visszataszító az egészben, hogy ugye ez egy C-ben ilyen újra library, de a Microsoftnak a C-compilerjével is kell még forduljon. Ő azt tud nagyjából 89 környékén fejlesztették utoljára, tehát az akkori C-ben kell írni ezt az egészet. Ez a végén egy körülbelül ilyen 12 000 sorú C-kód lett. De gyakorlatilag ez a köztes réteg a között, hogy XML dokumentumokat aláírunk, meg a Windowsnak ez a aláírunk egy memória területet, a PIA és a kettő közötti réteg. Persze, ha már megcsináltam az aláírást, akkor megcsináltam már a titkosítást is, meg nem csak az RSA-LCDS-át, hanem körülbelül még nem tudom, 12 másik algoritmus, de ez alapvetően csak azért csináltam, mert azt akartam, hogy el lehessen mondani, hogy ez az új MSCNG-s backend, ez tud mindent, amit a régi MS kriptós tud. És akkor azért úgy megvoltam, és akkor jött a LibreOffice-nak az oldala, ahol igazából olyan borzasztóan nagy dolgokat már nem kellett csinálni, tekintve, hogy Linuxon minden működött, Windowson meg tudtam, hogy a kemény dión azok már túl vagyunk. Tehát ugyanezt kellett végigjátszani, gyakorlatilag a LibreOffice-nak ezt a Windows-os kripto API használatát ezt kellett portolni, de úgyhogy ezt már végigcsináltam több ezer sornyi kódnál a XML-szekben, tehát nagyjából tudtam, mire van szükség. Tehát amikor a tanúsítványokat ki akarjuk listázni, akkor szeretném nem csak az RSA-t, hanem ezt a bizonyos LCDS-et is listázni, ami azt jelenti megint, hogy a régi API helyett ezt az újat használjuk, ami impliciten adja meg nekünk az LCDS-el tanúsítványokat is. Azon kívül meg a PDF-nél így kb. Semmiben nem kellett hozzányúlni, mert hogy az úgyis csak ilyen bináris adatot ír alá, és az elég magas szintű, tehát annak csak úgy odaadom a PDF-et, meg hogy itt a tanúsítvány, aztán volt meg. Az XML-szeknél van az, hogy volt ez, hogy ezt a bonyolultabb dolgokat kellett csinálni, aminél már előjött ez, hogy régi API, meg új API, meg ilyesmi. És mi volt? Körülbelül ennyi. Tehát az átállás az persze azért volt macerás, mert azt már nagyjából megtanultam, hogy a LibreOffice-ból semmit nem lehet úgy átállítani, hogy ez volt, és mostantól meg ez lesz, hanem mindig lépéseként kell dolgozni, mert nagyon nagy a projekt, és nem lehet egyszerre mindent megcsinálni. Úgyhogy itt is az volt, hogy akkor bevezettem egy ilyen új feltételes módot, amit különbe lehetett kapcsolni, de alapból ki volt kapcsolva, hogy ezt a CNG-t használjuk. Az elején csak ezeket a tanúsítványokat lehetett vele kilistázni, aztán már a PDF aláírás is működött, aztán az UDF aláírás, aztán az OXML aláírás, akkor már minden működött, akkor utána át lehetett billenteni ezt az alapértéken, és most, ami jön majd február elején, az a 62-es LibreOffice, abban már nincs így benne a régi támogatás. És ugye ezzel párhuzamosan futott ez, hogy az XML-szekben ezek az átírások, aminél meg kellett várni a következő stabil kiadást, hogy azt betársuk a LibreOffice-ba, és akkor a végén minden klappol. Illetve hát ezt túlzásra minden klappol, de alapvetően így június végére a egyik egyhetes nyári szabadságnak a végére sikerült eljutni oda, hogy alapvetően a három formátum aláírásra az és mindkét platforma szépen működik. És akkor elvileg boldogok vagyunk, azért nem teljesen. Az egyik ilyen kicsit aggasztó tény az, hogy az EU-nak van egy ilyen
DSS nevű validátora, ami PDF meg ODF fájlokat tud validálni, hogy az abban lévő aláírás az működik-e. És ugye, ami érdekes benne, az az, hogy pénzért megvásárolt tanúsítványokban ők nem bíznak meg, csak az ő tagállamok által megbízott tanúsítványokban. Tehát pontosan az SMI elfogadják, ha én meg sok pénzért akarok tanúsítványt, azt pedig nem fogadják el. Tehát elvileg ez egy olyan cucc lenne, ami elfogadná mi általunk gyártott aláírást, hát ezt gyakorlatban nem működik. Hogy pontosan miért nem működik, ez még egyelőre nyitott kérdés. Most már két ilyen DSS fejlesztővel is beszéltem, és volt ilyen, amikor ők adtak tippet, hogy mi az, amit nekünk még módosítani kéne, amit még ellenőrzés során foglalkozunk vele, de ahogy generáljuk az aláírást, az nekik fontos. Tehát ebben is volt már hibajavítás, de van olyan rész is, aminél arra hajlunk, hogy van szeg az ő oldalukon van valami az, és akkor ugye várunk arra, hogy majd előbb-utóbb javítják. Szóval ez még nem működik, ez úgy menő lenne, hogyha tele lenne egy teljesen független második szoftver implementáció, ami elfogadná LibreOffice-nak a aláírásait, akkor ez így kicsit jobban megbízható lenne az ODF oldalon. A PDF oldalon az elég egyszerű, az Acrobat Reader is, meg a Linuxon van ez a Poplar, aminek van egy ilyen PDF-sík nevű parancsoros tudsz, amit tud ellenőrizni PDF aláírásokat, ezek mind elfogadják azt, amit a LibreOffice csinál. Tehát ezzel így nagyon nincsen baj. És akkor az utolsó fájdalmas pont az az, hogy hát ugye Németországban megkampányolnak azzal, hogy public money, public code, tehát közpénzzel nem fejlesztünk bezárt szoftvereket, de ez nálunk egyébként óriási divat, és természetesen az SMI-nek a drivere is alapvetően egy fekete doboz, ami úgy kezdődik, hogy csak hogy megfelelő hatása legyen a rendszerünk, ezt ugye a böngészőbe kell betolni, tehát akkor tudsz elkezdeni aláírni dolgokat Linuxon, hogyha be van töltve ennek a drivere, ami onnantól kezdve a teljes böngészési aktivitásodra rá lett. Ez nem legalgasztó, de nálunk közpénzből teljesen rendben van az átforráskodó cuccokat fejleszteni. Mindegy. Egyébként beszéltem ezzel a céggel, aki ezt fejleszti, és ők hajlottak is arra, hogy adnak ingyen olvasót, hogyha már így ezzel foglalkozom. Hát ez így nagyjából az ígéret e-mailnél aztán elhalt, mert aztán az volt, hogy hát a fejlesztő nem fog ezzel szarakodni, de majd a titkárnőnek odaadják, aki aztán szabadságon volt, azóta elment Gyesre, de hát más aztán tudja odaadni ezt az olvasót. Megvan az olvasó, de majd ha visszajön szülési szabadságra, és akkor utána beszéltem a Gáborról, hogy akkor jó, milyen típusú olvasót érdemes venni, és akkor kiderült, hogy mennyivel kerülünk, hogy ezért ez most annyira izgat a téma, hogy akkor ezt így személyesen bevállalom, úgyhogy végül vettem magamnak egy olvasót. De mindegy, aztán előjött a dolog, hogy nagyjából ettől függetlenül a PDF-sík mintájára csináltam egy ODF-sík, ilyen parancsoros programot, ami ODF-ek aláírásokat tud ellenőrizni, meglepő módon XMS-ek alapon, vagy XMS-ek library alapon, és ott elég gyorsan kiderült, hogy ez a SMI driver, ez ráadásul memory leak-en, amit úgy kell elkezdeni, hogy egy elégszel aláírsz, akkor ugye a Firefox process az így elkezdi. Illetve nem a Firefox process, a LibreOffice-nek a processzel, az szépen egyre több memóriát teszik. És akkor felvettem velük a kapcsolatot, de nem voltak túl konstruktívak, meg egyébként is borzasztóan gyanúsnak számítottam, mert mondtam, hogy egyek már ide forráskodott, és kijavítom neki. Mondták, hogy hát az új, nem, hát ők szakértők, nem tudom. De mindegy, ez a lényeg, hogy mikor volt ez? Négy napja visszaírtak, hogy kijavították a cuccot, és ment a hibát, és hogy köszönjük szépen a szakértői visszajelzést, nem mit tudom, én majd elolvattam. De, és majd tavasszal ki is adják. Hát addig a füstjelő tavaszig ne csinálnak bármit, úgyhogy most erre azért még várunk. És akkor még az utolsó fájdalmas pont az az, hogy az nagyon jó, hogy ezek megbízik ebben a bizonyos tanúsítványban, de a mi operációs rendszerünk az viszont nem fog megbízni. És amennyire tudom, egyelőre most a driver fejlesztői oldalára is az első körben arra fókuszálnak, hogy amikor telepítem ezt a drivert, akkor legalább a Windows megbízzon ebben a bizonyos tanúsítványban. És egyébként ugye az lenne jó, hogy a Firefox is megbízna benne, és akkor ez úgy viszont egy csettintésre menne, vagy beteszem a
hogyha kapok egy ilyen dokumentumot, akkor alapból megbízok, illetve hogyha telepítem a kártyavasút, akkor ne legyen már az, hogy aláírok egy dokumentumot, és egy másodperccel később jön a warning, hogy megbízhatatlan forrásból jött az aláírás. Ez egy kicsit olyan furán veszi ki majd. Szóval azért még vannak az elég teendők, de alapvetően azért ez így elég biztató. Illetve ami még ilyen egészen friss, ezt tegnap így, ezt még úgy csinálta a szlájdokon, hogy ez kicsit ilyen macskaegér játék, hogy az XMLSec library-ben valamit belefejlesztek, akkor az úgy jónak tűnik, akkor megvárom a következő stabil kiadást, akkor berakom a LibreOffice-ba, hogy egy csomó integrációs tesztünk van, az néha kihoz olyan dolgot, amiket az eredeti XMLSec library-nál nem jött elő, akkor ezek a hibajavítások oda visszakerülnek, és akkor oda-vissza ezek így húzzák egymást. Most ez jó, ez tök jó, tehát a szabad szoftveres projektek egymást fejlesztik, meg minden, ez nagy boldogság, de ennek az a hatása, hogy azt hiszem, hogy már most egy adott állapotot elértem, és most már érdemes a következő XMLSec kiadásra várni, hogy ez majd belekerüljön a LibreOffice-ba, majd ez bekerül, és kiderül, hogy még van három probléma, csak ezt eddig ugye nem látjuk. És ugyanaz volt itt is, hogy egy-egy aláírásra egészen jól működött ez a mostani XMLSec library kiadás, de aztán persze kiderült, hogyha ilyen stressztesztet rányomok, hogy csináljon ezer aláírást, akkor még ilyen meg olyan hibák azért még vannak, és akkor ezeket annak idején kijavítottam, de ez már azt hiszem júniusban volt kiadás, az akkori kiadásra lecsúszott, és most tegnap kijött a RC1 a következő XMLSec library kiadás, úgyhogy október 23-án megjelenik, az bekerül a LibreOffice-ba, és akkor már minden jó lesz. Úgyhogy itt tartunk most. Köszönöm szépen a figyelmet! De egyébként ott van a táskában a laptop, szívesen demozom is egyébként, mert hogyha ez valakit érdekel. Szóval ez alapvetően működik, ez most így használható. A leggyengébb pontja az egésznek az, hogy szerintem a 6.1-el az meg így nagyjából nem működik. Gáborra nézek, hogy ezt mondja nem tudom. Valamikusát, ő használni ilyen régi verzió. Szóval én általában a LibreOffice Master-t használom, és az már ez egy jó ideje működik. Szerintem a 6.2-ből az, hogy ez teljesen stabil kérdelekbe telegesen használható, de le lehet tölteni ilyen nightly build-et vagy daily build-et, és akkor azzal kipróbálható. Alapvetően annyi, most nem tudom fejből megmondani, de a CyberJet vagy ami és van egy ilyen gyártó, aki csinál ilyen kártyaolvasót, azt hiszem esemény.hu, valami ilyesmi, van ilyen, hogy esemény.hu, ott le van írva, egyetlen egy információ, ami ott nincs rendesen kiírva, az hello, hogy mi az az olvasó, amit így már beszéltem olyan emberről, akinek egy viszont működött a legújja. Sőt, egyébként az elején, nem emlékszem, volt valami nagy szívás, hogy Ubuntu működött, de OpenSUSE én meg nem, én meg SUSE oldalról jövök, és akkor az ott is valami szívás volt. És akkor most azt hiszem egyébként ez már megoldódott, de volt egy ilyen állapot, hogy a magyar nyelvű driver az csak akkor működött, hogyha NUS volt a lokjel. És akkor úgy látszott, hogy ezt egy fejlesztő a laptopján próbálta ki egyedül a világon, mert egyébként a magyar állam költségvetésén beszállító magyar szoftverfejlesztő cégnek a magyar nyelven nem működik a szoftver, ez így elég komikus. De mindegy, szóval voltak ilyen gyerekbetegségek, de tudtam ma most, hogyha egy ilyen LibreOffice Daily Build-et letölt, az így működik, és az SMI.hu-nat elvén nagyjából ezekre vannak ki. Ha valami nincs, akkor a bibliportolni kell, nem 1-2-1-2-nek, de van valami hasonlója. 18-18. És tércézni kell a Gábort, mert ő tudja, hogy itt kell óvatosan fenébe billenteni a történet. Ezeket majd vágjátok ki a felvételt. Legalábbis én vakon hiszem abban, hogyha a Gábor nem rúgmosat megvan-e valakit, akkor tudja, hogy az idomszat az nem javítja ki ezt a üzenet lájvelében. De megcsinálták, úgyhogy alapvetően működik a módszer.
Igen, szóval ez egy alapvetően használható dolog. Igen, még van egy, amit még itt elfelejtettem, van egy ilyen, hogy a PDF-nek tudom, hogy van ilyen, hogy ha aláírsz, akkor alapul a számítógépnek az óráját veszi, amit felé könnyű átállítani, és akkor tudsz hamisítani, és akkor erre az a megoldás, hogy van ilyen Trusted Timestamp Server, és akkor az egy olyan időpecsétet ad, amit pluszba aláírnak, és akkor ezt így be lehet lenni valahogy a PDF-ben, és a többi, erre van is valami LibreOffice-os támogatás, csak én ezzel nem foglalkoztam, és elvileg az személyi mellé is jár egy ilyen Time Server. És akkor ezt esetleg lehet, hogy még valahogy az ODF aláírással össze lehetne kombinálni, ezzel a részével még nem foglalkoztam. De igen, alapvetően ez úgymond így lakossági célra is letölthető, stb. Kipróbálható, és elvileg a 62-től kezdve, hogy már semmilyen fejlesztői, meg beta, meg alfa, meg itt, amit meg kell a masina, stb. Igen. A dokumentum eszeméjével történő aláírása milyen feltételek mellett érvényesülhet? Hát szerencsére nem vagyok, hogy egy ilyen legally binding választ nem is kell erre vegyek. Tudtommal, tehát amikor a kormányablakba bemész és megkapod ezt a certificate-et, akkor aláíratnak valad egy papírt, hogy tudomásul vetted, hogy ennek mi a feltétele. Ott le van írva, de alapvetően ilyen, azt hiszem 500 000 forintig történő például a adásvételi szerződéseknek például használható. Az más kérdés persze, hogy ott van szerint egyébként csak kötelező, hogy elmenjenek az edzőhöz, de a később jogilag érvényes az eddig az volt, hogy kézzel aláírok, most meg elvileg ez ugyanúgy érvényes. De biztos sok ha, meg akkor betétet vannak ilyenek. De az alapkoncepció az lesz, hogy ez így működjön, és nagy elgyak a rájön, hogy nincs elég alakot, talán ez így meg nagyjából kapvány. Még egy kérdés, igen. Mennyire vagytok elkészülve a LibreOffice-ra? Tehát más technológiában ugyanezt az SME is... Mi az akkor lesz? Hát így a csapat, a mögötted álló csapat. Vagy, hogy jó, értem.